Az aranyszőrű bárány meséjében nem mondják, hogy most a gyapja volt az aranyszőrű, vagy csak a lába meg a feje. És ha csak a lábát meg a fejét nézzük, akkor ezek lehetnek az aranyszőrű bárányok. Ugye itt zajlanak az ellések, maga az épület, itt nálunk Hodálynak mondják, ahol a juhokat tartjuk, ez vidékenként másképp nevezik ezt az épületet, itt nálunk Hodály. Ott vannak a sarokban pont bent reggel 8 órási bárányok. Ennyire frissek? Így van, meg hajnal 4 órakor is lett egy ikerpár. Most folyamatosan ennek az időszakában vagyunk. Minden nap 1-2 ellés, több báránnyal, általában ikresek. Most jelen pillanatban olyan 160%-os az ellés. Az azt jelenti, hogy több mint a fele ikres. Ők reggel 8-kor születtek, ugye, mint látható ikerbárányok. A köldökük az le van fertőtlenítve, én mindegyiket rutinszerűen leszoktam fertőtleníteni. Nagy százalékban úgy születnek az ikerpárok, hogy egy gyerke, egy fiú, egy lány. Tehát akkor ilyen kétpetéjű ikerek végül is. És akkor itt látszik, hogy milyen élelmes, meg az anya is milyen jó, a bárány is milyen élelmes, hogy már nem először, már önállóan megtalálják az anyjuk tölgyét, és akkor bennük van az ösztön, hogy gyakorlatilag nem is nagyon szorulnak segítségre. És ők azonnal felállnak? Általában maximum 15 percen belül, ha nincs egyéb komplikáció. Van itt is olyan, hogy farfekvéses például, hamar meg lehet ismerni, mert a körmök, ahogy jönnek kifele, fölfele állnak a hátsó körmök. És olyankor be kell avatkozni, mert hogyha ugye a feje bent van még az anyában, a köldökzsinór elszakad, amin kapja az oxigént, már venni a levegőt, de még bent van a feje. És akkor azt hirtelen vagy gyorsan ki kell venni az anyából, és így nem fullad bele. Hány darab birkát tartasz itt? Most női varú, anyajú és 1 éves kort már betöltött női varú állat, az 80 pár darab. Most hagyd ne mondjam az összeset, a juhászos soha nem mondja meg, hogy pontosan hány darab van. Ebből fog most jelenleg elleni körülbelül egy 45 darab. Már az ősszel is el lett belőlük meg. Ja, milyen időközönként szokott lenni egyébként ellés? Én úgy szoktam időzíteni, ugye a kosnak a föleresztésével, rájuk engedésével szabályozzuk az elléseknek az időszakát. Én úgy szoktam, hogy egyszer április 1-én engedek kost, egyszer meg szeptember 1-én. És akkor így van bárányom erre a karácsony, meg január elejé időszakra, karácsonykor a legmagasabb a bárányok ára általában az évek során. Ezeket hívjuk úgy, hogy fogadtató, és ezeket általában vannak fémből készült úgymond karámelemek, vagy mint én is kisebb költségvetéssel raklapokból szoktam megoldani, levágom a raklapnak a tetejét, vagy talpát, és akkor ebből oldom meg ezeket a fogadtatókat. Ennek az a szerepe, hogy ikerbárány, ami itt általában elég sok van, ne keveredjen el az anyjától, mert hogyha a szagát elveszíti, úgymond, akkor van, hogy meg is tagadja a bárányt, ha más szaga lesz a bárányának. És akkor ilyenkor, amikor megfogod, ez nem kockázatos? Nem, ez így nem jelent neki különösebb problémát. Itt egy 3-4 napos korig, ha valamelyik bárány gyengébb, akár 4 napos korig is itt tartjuk. Itt előtte az etető, amit bőgőnek nevezünk, bőgőládának. Gondolom azért már, hogy a fiatalok még itt tesznek. Igen, azok is, meg az anyajuhok is itt tesznek. És ugye ennek az a szerepe, hogy ezen a középső résen tud a birka benyúlni, és nem húzgálja maga alá a takarmányt. Aha, mert a birka az rengeteget pocsékol egyébként. A fogadtató után kerülnek a birkák egy következő állomásra. Hát igen, egy
viszonylag már nagyobb hely, ahol többen együtt vannak, általában 3-an, 4-en. Én itt a kisállomány miatt így 3-asával, 4-esével rakom őket először egybe. Meg ugye eleve különböző korúak is a bárányok is. És amikor itt már megszokták egymás bárányát, nem bántják, nem lökik, alapjáraton ez egy olyan fajta, hogy eléggé védi a saját bárányát, és hogyha másik bárány közel megy hozzá, akkor ellöki, időnként elég durván. És akkor itt ugyanúgy kapják a szálastakarmányt, abrakot, nyalósót, és itt minden rendben van, úgy látom, hogy a bárány életerős, eszik, az anya is semmilyen egyéb eltérés nem mutat, akkor kerülnek egy még nagyobb csoportba. Az azt jelenti, hogy 10-15 darab is egybe van zárva. Itt semmi nem változik a takarmányozáson, lucernaszénát, gyepszénát, abraktakarmányt kapnak, és akkor addig növelem ezt a csoportot, mindig nagyobb helyjel, persze, ahogy szaporodnak, amíg le nem ellik az összes birka, és a végén az egész hodály, ez a 120 négyzetméter, ez mind ilyen bárányos vagy fias birkából fog állni. Mondtad, hogy ezzel a juhászbottal most megmutatod, hogy hogyan lehet elfogni egy birkát. Ezzel a lábát fogod, a hátsó lábát majd megfogni? Így van, a hátsó lábát fogom, és lehetőség szerint a jobb hátsót. Nem tudom, hogy sikerült megakasztani, de lényeg megvan, mert igazándiból itt fölül szoktuk mindig megakasztani a juhot, csak hát ez úgy rakott is, és akkor lefektetni, hát hogyha ő nem feküdne le magától, akkor azt pedig így szoktam, hogy megtámasztom a térdemen, és így borítom el, hogyha kezelni kell valami. Vagy körmölni kell, oltani kell. Vagy nyírni. A nyírás az, ugye az megint más, és akkor így áll a jó, amikor azt mondjuk, hogy le van ültetve. Az előbb említetted, hogy nyalósót esznek a birkák, vagy pontosabban nyalnak, de mi is ez? Nagyon érdekes formája van egyébként a kezedben. Hát ezt a formát már a birkák készítették, formázták így meg. Egyébként 10 kilós tömbökbe kapom én ezt meg, vagy vásárolom én ezt meg. És, ez gömb alakú, vagy téglalap? Téglalap. Vagy ilyen tégla? Teljes négyzet, egyforma, vagy kocka. Teljes egyforma oldalakkal, szabályos van rajta kocka, egy lyuk, gondolom. És akkor van rajta egy luk. Én általában így egy darab kötéllel szoktam felfogatni, valaki használaton kívüli autógumiba teszi, különböző módszerek vannak, hát ennek annyi a hátránya a kötélnek, hogy mikor úgy elnyalják, hogy elvékonyodik, leesik, akkor valamibe beleteszem. Ja, de addig teljes tökéletes. A jerke bárány az a női varú állat, ami a születéstől nagyjából egy olyan 4-5 hónapos koráig hívjuk úgy, vagy fél éves koráig hívjuk jerke báránynak, utána meg jerke Tokió. Jerke Tokió, vagy kos Tokió, ha a kosról beszélünk, és utána 1 éves kora, vagy hát inkább úgy mondom, ha még fel nem ellik, meg nem ellik, addig Tokiónak hívjuk, és akkor utána meg anyajú. Ha jól látom, akkor még legalább egy 20 ellés vár rád. Hát 30 körül van még, ha nem is pont annyi, de egy közel 30. És ilyenkor gondolom nem is hagyhatod el nagyon őket, vagy ők saját maguktól leellenek, vagy ez... Saját maguktól, de hogy a bárányt nehogy másik birka úgymond elszeresse, vagy elkeveredjen a bárány, valahova beakadjon, vagy akármi, az a legjobb, hogyha a születés után be vannak téve a fogadtatóba. Az elszeretés alatt mit értünk? Ha van olyan birka, ami annyira szereti a bárányt, annyira jó anya, hogy képes a másik birka által megellett bárányt is magáéként nevelni. Van egy nagyon fontos dolog, ami először termelődik a tőgyben, a kolostrum, vagyis föcstej. Ebben benne vannak a vitaminok, amik szükségesek a báránynak születése után, meg különböző betegségekre egy alapimmunitás. Ezek juhász kampók, vagy gamósnak is nevezik itt nálunk. Egy kis kampó történeti áttekintés vagy itt a kezemben. Először is itt szeretném elmondani, hogy a Kiskunságon ezt a forma juhászkampót használták, ami annyiba különbözik a más vidékek kampójától, hogy ez a része, amit úgy hívunk, hogy tolla, kampónak van tolla, köpüje,
meg ez a kis kunkora végébe, amit ilyen kankaréknak is neveznek, ebben mindig van valamilyen dísz. Ez egy griff lenne talán? Hát igen, mondják sárkányfejesnek, vagy kutyafejes kampónak. Ugye van legendabeli megközelítése, hogy valamelyik király megkérte a juhászembert, hogy a sárkányt ki kellene likvidálni, és amikor sikerült ez az akció, akkor egy ilyen sárkányfejes kampót készítetett neki a király. Ez a legenda része neki a dolognak. A történeti tények azok úgy hangzanak, hogy ezt a kampót egy kiskörösi kovácsmester, Péntek János kezdte készíteni. Már előtte is biztos, hogy voltak, de ami nagyobb tételbe elterjedt a Kiskunságon, illetve ikonikus darabja lett a Kiskunságnak. Elterjedt még más vidékeken is, de ide volt a legjellemzőbb. Ez a Péntek János, ez a múlt század derekatáján, meg a 60-as, 70-es években volt a munkája csúcsán, a tudomásom szerint, akkor készítette a legtöbb kampót. Múlt század alatt az 1900-as évek. Igen. Értjük. Nem tudom, hogy mennyire látszik, hogy ez teljes kovács munka, rézzel van a vas összeforrasztva. Innen lehet megismerni a úgymond eredeti Péntek János által készített kampókat. Most a gyűjtők ezt már olyan szinten néprajzi, meg egyéb gyűjtők olyan szinten felkapták, hogy már most akár 100 000-eket is kérnek egy ilyen régi kovácsoltvas kampóért. Ami jellemzője volt még, az, hogy ezeknek a típusú kampóknak mindegyiknek van egy a bot vége, úgymond, amit marokvasnak neveznek itt nálunk, vagy felütővas, vagy ütővas. És itt a mi vidékünkön a kampókat általában így lefele hordták. Kampó volt a földfele, a marokvas volt értelemszerűen a juhásznak a kezében. Ez főleg a Kiskunságra, a Duna-Tisza közére jellemző, míg a Tiszántúlon, a Hajdúságban ott ugye fölfele hordták a kampót. Most erre is van egy magyarázat, aztán, hogy emiatt vagy nem, azt ugye én nem tudom. A magyarázat szerint legtovább a rackajú ezen a vidéken maradt meg, még hogyha a történeti számok azt is mutatják, hogy ugye a Hortobágyon élte túl a múltrendszert, kommunizmust. A Kiskunságon maradt talán nagy tételbe leginkább, ilyen paraszti gazdaságokba, de ez már itt 200 évekről beszélünk, több száz évekről. És hát azt mondják, hogy ugye a juhászok is, mint a gulyások, annak idején egyszerű ilyen bunkós végű botokkal legeltettek, ugye, hogy ez a vége egy kicsit ilyen bunkóba végződött, hogy könnyebben támaszkodjon rá a juhász, meg a gulyás is. És amikor bejöttek a merino típusú juhok, meg az egyéb kultúrfajták, azzal együtt jött be a németek, hozták be a kampót is, vagy a gamósnak a használatát. És igazából a juhász meg úgy volt vele, hogy most nem fogja elfaragni a kampószá, vagy hát a botjának a tetejéről a bunkót, ezért ugye a vékonyabbik felére feltette a kampót, de hát akkor támaszkodni már csak a hagyományosan azon a felén támaszkodott, és akkor ez így itt megmaradt. És a németeknél ott megfordítva? Tehát ott a kampón támaszkodnak? Igen. De különben látok már most ott is olyanokat, mert azért az internet világában sok minden elér hozzánk is. Vannak ilyen vándorjuhász csoportok, hogy ott például nem is kampót hordanak, hanem ilyen kisebb kapa, vagy ilyen élesebb akármi van felrakva, és akkor ezzel a gyomnövényeket írtják a legelőről, ugye. Fogják, és akkor kiszúrják, mint nálunk volt itt Magyarországon ez az acatoló, vagy aszatoló. És akkor, ahogy elkezdtem, ugye ez Péntek János készítette ezeket a típusokat Kiskörösön. Neki volt egy tanítványa, azt úgy hívták, hogy Fejszés Imre, szabadszálláson dolgozott, egészen a 2000-es évek elejéig dolgozott. Ő nem kovácsmester volt, de elég jól eltanulta a kampókészítést, és annyival tovább is fejlesztette, hogy magához a köpűhöz ő már hozzáforrasztotta ezt a rézgyűrűt, még itt csak esetleg aki akarta dísznek rátette, illetve teljesen rézből készült ez a minta, ami belefoglaltatik,
itt pedig csak egy rézlemez van rá nyitolva, úgymond egy ilyen réz szegettyel a előre elkészített vas mintára. És van egy harmadik. Van egy harmadik, ez pedig már teljesen a modern kor szülötte, saválló anyagból készül, nem rozsdásodik. Itt már egyértelműen kígyófej díszíti a kampót, és ezeket mind a mai napig készítik ennek a Fejszés Imre-féle kampónak a mintájára. Azt mondtad, hogy ez nem szűr, hanem suba, mert hogy a szűr az textil szőttes, ez pedig birkának a megnyúzott bőre. Így van, a birkának megnyúzott, kikészített bőre. A szűrt, azt ugye már a lenyírt gyapjút dolgozzák át, szövik meg, és abból van készítve maga a gyapjúposztó, abból van a szűr szabva, és akkor ez a suva, ez pedig az állatnak a kikészített bőre, 10-12 állatnak a kikészített bőre, amit kézzel összevarnak. Ott pont a kezednél van egy kerek varrás, az csak javítás, vagy az is valamilyen funkció? Vagy az lenne a gombja? Ennek az a funkciója, hogy ezt fel lehet gombolni, az alját, és ahogy fel lehet gombolni, az azért kell, hogy amikor ilyen sarosabb időben használná az ember, akkor ne húzza a földön. Ez egy felgombolás. Én nem fogtam meg, de ez hány kiló? Egy ilyen 10-12? Hát egy olyan... Mert olyan szép súlyosnak néz ki, ahogy fölveszed magadra. 15 körül, és akkor ezt így szoktuk fölvenni. És ez téli viselet, ahogy mondtad. Téli viselete volt a juhászoknak, pásztoroknak, most ugye már inkább díszként használjuk, különböző rendezvényeken hordjuk. Hát szorultság esetén lehet benne aludni is. És ezen télen gondolom néha megesett, hogy kint is aludtak ezzel, vagy mindig visszaterelték egyébként a birkákat? Hát attól függ, hogy mennyire régre megyünk vissza, de akár a múlt század vége felé is még itt a 80-as évek, 90-es években is voltak olyan juhászok, akik kint aludtak a jószág mellett, akár hogyha volt nekik subájuk, akkor abban. Az utolsó vándorjuhász még nem olyan régen halt meg, aki innen Bács-Kiskun megyébe lejárt Baranya megyébe lábon a juhokkal. Most jelenleg éppen az anyajú állomány és a tenyészkos állománynak a nyírása látható, és a két barátomnak is mondhatom őket, mert már most második éve is jönnek meg, ők is birkával foglalkoznak, egymást segítjük, úgy gondolom, és nyírják nekem itt az állomány. Most jelen pillanatban a báránynevelésnek az a szakasza van, hogy már egész nap az anyjuk nélkül vannak, és hát úgynevezett bárányiskolában, és igazándiból nem is szoktak ennyire bőgni, meg egyebek, hogyha kint van legelni az állomány. Most ugye bent vannak a nyírás miatt, és ezért bőgnek. Egyébként már nem is keresik napközben az anyjukat. És igen, a felnőtt, kifejlett állatokat nyírjuk. A bárányokat is fogjuk majd nyírni július vége, augusztus eleje környékén, ami marad, a tenyész alapanyag, tenyész utánpótlás. Egy olyan 4 nappal ezelőtt még kérdéses volt, hogy egyáltalán lesz-e nyírás, mert hogy megázott a bundájuk. Ez milyen problémákat jelent a nyírásnál? Ez csupán legfontosabb, de csupán annyit jelent, hogy a nyírógépek nem viszik olyan jól a gyapjút, nem tudja olyan szépre lenyírni, meg egyáltalán nyírni se. És ezért fontos, hogy száraz legyen a gyapjú. De egyébként a gyapjú értékéből nem veszel, meg nem ad hozzá, mert igazándiból így sincs, úgy sincs neki értéke. Sajnos. Gyakorlatilag veszélyes hulladékként van nyilvántartva. Ugye a múlt században, főleg a múlt század végén óriási értéke volt, de végig szinte
az ezt megelőző, mondjuk egy 30 évbe kezdett el, 30 éve biztos, hogy ilyen értéktelenné vált a gyapjú. Amíg jól futott ez a gyapjúipar, meg volt ára a gyapjúnak, addig annyit kaptak érte a gazdák, hogy a téli teleltetését, az etetését kifutotta a birkának. Most jelenleg szinte örülünk, ha valaki azt mondja, hogy 20-30 forintért vagy ingyen elvisz, hogy ne nekem kelljen tárolni. És itt hogy néz ki, hogy ez a nagy zsák, ami a hátad mögött van? Ez nem konkrétan gyapjús zsák, ezek ilyen műtrágyás, vetőmagos, big bag zsákok hivatalosan. A gyapjús zsákjaim elfogytak, mert a tavalyi gyapjún benne áll. Aha. És most a gyapjút nem tudom a gyapjús zsákba rakni, most ezekbe rakjuk, majd most talán kaptam egy ígéretet, hogy talán 50-60 forintért, vagy maximum 100 forintért elviszik, és akkor kiürülnek a zsákjaim. De ez 2-3 évente szokott előfordulni, hogy valaki nagy nehezen elviszi a gyapjút. Melyik részét élezed? Ez a vágó része. Aha. Ez úgy van, hogy így fekszik a gépen, mikor megy a birka. Ugye ezt húzza be az alsó, ezt hívjuk fésűnek, ezt húzza be a gyapjút magának, és ez ide így jár rajta, így vágja el a gyapjút. Aha. Vagy ez direkt erre készült? Nem. Itt majd lefotózott neki a lapja. Így van az adatlapja, ott van. Nem, hát figyelj, Ezt nehéz megfogalmazni, ez egy miből áll össze. 380-as villanymotor át van kötve 220-ra, és akkor az meg egy lentkerék. Milyen lentkerék? Egy Perkins motornak a lentkereke. De meg lehet csinálni MTZ lentkerékből is. Ha van valakinek lentkerekes MTZ. Az államcsomós ennyi narja. Otthon nekünk is vannak a társamnak is birkái, meg nekem is. Aztán volt egy év, 3 év, amikor úgy nem találtunk ilyen kisebb falkákra nyírót, aztán kitaláltuk, hogy igazából nyírjunk magunknak. Aztán így indult ez az egész, hogy megpróbálkoztunk vele, de akkor már szóltak a szomszédba az idősebbek, meg ilyenek, hogy akkor már az övékét is. Aztán így belemelegettünk, de most már 3 év után elérkeztünk odáig, hogy márciustól május végéig biztos minden nap. Először így kezdtük ilyen lazábban, hogy így hétfőtől szombatig csak, de most már muszáj a vasárnapokra is legalább a kisebbeket bevállalni, hogy végezzünk. És ez például ez egy kisebb akkor ezek szerint? Hát igen. Itt van nagyjából egy olyan 100 birka. Igen, hát ez átlagos, azért van ilyen 60-as falkák, 50-esek, azok igazából kisebbek. Nagyobbak, amiket mi csinálunk így ketten, azok ilyen 200-250-es falkák. Attól nagyobb, ami már nem megyünk vele nagyon. És nektek is ennyi van? Nekünk nem, nekem van olyan 100 körülünk, itt a Lacikánál társamnak olyan 150-60 darab. Nem is az erőkifejtéssel van a fő probléma, mert azért nem egy gyúró munka ez, hanem az, hogy a kitartás, meg tényleg a derék, ez az állandó hajongás. Inkább ezek a kitartó izomzatok kellenek ide. Ez a szorongatás. Itt nem az van, hogy hirtelen nagy súlyt dobjunk a levegőben, mert azért azt nem kell. Itt néztem, hogy abba a félrevágott Coca-Colás flakonba dobáltok apró pénzt, ez miért? Így számoljuk, hogy hány birkát nyírtunk meg, aztán ezzel tudunk a végén a tulaj felé elszámolni, hogy mennyi lesz a fizetségünk. Kicsit nekem ilyen becsületkasszás, de itt gondolom olyanról szó sincs soha, hogy valaki többen, vagy régen ilyen sztorik nem volt, vagy voltak régen ilyenek? Voltak, de nem szoktuk, azért most már minden egyes juhásznál ez enárlista szerint is nyilván van tartva a birkája, azért körülbelül mindenki tudja, hogy pontosan mennyi birkája van. Úgyhogy itt nagy átvágások nem tudnak történni. Hát egy birka ide-oda volt már olyan, hogy mi számoltunk kevesebbet, 1-2-vel volt, hogy többet, de úgy nem szokott nagyon nagy eltérés lenni. És itt a szerszámaitokat, iszokat meg tudjátok mutatni? Azt néztem, hogy ezzel vágjátok is, hogy így csatlakozik rá, hogyha jól. Csatlakozunk a gépre, ami hajtsa ezt az egész fejegységet. Ebben van egy ilyen kimondott ilyen köszörűpor, amivel bekenjük a korongot, amit így felszoktunk higgítani ilyen olajjal, gázolajjal.
könnyebb legyen a kenés, és akkor igazából így áll össze az élezés. És egy ilyen nyírás alatt, egy ilyenél az mennyi birkát? Hát ez ugye birkafüggő is, hogy mennyire poros, mennyire homokos, mennyire tartsa jó a gazdája. Van olyan, hogy egy ilyen felszerelés, ez kibír 20-25-30 birkát, és van sajnos, hogy 8-10 után ki kell cseréljük. És itt? Itt hogy állnak a dolgok? Elég tisztákat mondhatunk. Mernétek más? Persze. Az ember szelektálta úgy a juhfajtákat, meg a juhokat, nem most, évezredekkel ezelőtt valószínűleg már, hogy a gyapjas, ugye mert abból készítették a ruházatot, stb. Most, hogy nem kell már a gyapjú, most megmaradt nekünk ez a probléma, de egyébként nem hiszem, hogy az a probléma, hogy erre szelektálták az állatot, és hogy gyapjas lett, hanem az a probléma, hogy nejlonba akar mindenki járni, vagy ha nem is akar, azt tud csak venni, mert a gyapjú termékek borzasztó drágák, miközben mi fillérekért adjuk, ha adhatjuk. Mondtad, hogy van olyan, hogy szőrös birka? Direkt azért, hogy ne kelljen azzal idézőjelben vesződni, Hát úgy, hogy a gyapját lenyíl. Amikor ugye túlsúlyba került már a tartásba a gyapjas birkák, az nem azt jelenti, hogy kipusztult volna a szőrös birka, és vannak egyes vidékek, egyes területek, egyes népcsoportok, akik azt részesítik előnyben mai napig. Hát ugye azt gondolom, akkor az ősi, a Ugyanaz, szőrös birka, mert az az ősibb, de egyébként ugye már a gyapjú is régóta takarja a birkát. A könnyebb kezelhetőség érdekében nagyon fontos, hogy ugye kis helyről legyenek kiszedve, ne legyen helye a birkának egymást vagy magát ütni, törni, verni, ugye ezzel is őt óvjuk végeredményben. Megyek, mert hoznom kell egyet. Hát itt ilyen kis helyről nem használunk kampót. És akkor így, úgymond ki lehet tolni a birkát az elején. Bal oldalra fektetjük. Kézenjárás, tikos volt. Nem fektetjük. Aztán ültetjük. És utána elegánsan bezuhant. egy fekvő pozícióból van fölültetve. Általában mindig igyekszek a jobbat, bal kezemmel meg itt a vékonyát, úgymond. És akkor ami jó birka, az ilyen szépen kisétál. Vigyázz! Amelyik részt vett ilyen judós alapkiképzésen, az nem könnyen fekszik. Igazi szép nyírásnál egy belejön. De azért vannak olyan vékonyabb, vagy valami betegség által a gyapjúra minden kihatással vannak a betegségek, takarmányozás, időjárás. És hogyha esetleg véletlen nem jön le egy darabban az egész, az egyáltalán nem biztos, hogy a nyíró oka. Ugye régebben eleve, amíg értéke volt a gyapjúnak, addig külön szedték a hason és a lábon lévő gyapjút, az egy értéktelenebb kategória volt, és akkor csak a háton és az oldalán lévő jobb minőségű gyapjút használták fel a ruhaipar számára. De esetleg azért, mert hogy az kevésbé koszolódott el? Igen, meg ugye az rövidebb is, közelebb van az alomhoz, az ammónia megette, stb. Még egy kicsit legeljetek. Igen, azt mondtad, hogy itt most ne nagy terelgetésekre számítsak, mert hogy ha így ellegelgetnek, neked csak figyelned kell? Hát gyakorlatilag igen, ilyen, ugye a kihajtás, a behajtás az mozgalmasabb, vagy hogyha elindulnának valami rossz irányba, és az mozgalmasabb. Ilyenkor meg ráérek megnézni, hogy van-e benne beteg, aminek valami emésztésbeli baja van, az úgyis sokat fekszik, vagy nézegeti a hasát, vagy szomorkás, ilyen lehajtott fejjel van, vagy van-e benne sánta. Itt általában
nem szokott lenni, mert nálunk nem, vagy ezt a fajtát nem nagyon köpi a légybe, úgymond. Itt a körme közét szokta beköpni a birkának, és akkor azért sánta, vagy a büdös sántaság, ez a pálott sántaság veszi elő, de itt a homokon ilyen baj sincs, ez a száraz homok, ez nem tudja folyamatos nedvesen tartani a körmét. Ami feltűnőbb, amit már említettél is, hogy azért rövid nadrágba te nem nagyon szoktál legeltetni, de hozzám képest legalább 2 öltözettel jobban fel vagy öltözve. Hát, egyrészt a hosszú nadrág, hogy a bogár, szöcske, légy, stb. Ne járja a lábunkat, vagy hogyha olyan helyen hajtok át, ahol esetleg ilyen elszáradt kóró van, ugye vagy erdőbe megyünk, vagy bokrosabb részen, ugye egyből összekaristolná a lábamat. Nem azért, mert én fázok, vagy akármi, de aki ezt megszokja utána, az el tudja viselni. Az ing általában mindig hosszú ujjú van rajtam, vagy fölhajtva, vagy leengedve. Igazából ilyenkor leszoktam engedni. Nincs is annyira meleg, hogy annyira tikkasztó, azért jár a levegő, meg a napégés ellen is véd. Úgyhogy a mellényt az már kicsit melegebb lesz a jövő héten, lehet, hogy az a 35-40 fokok, akkor azt már le szoktam tenni. Tudnál pár szót mondani a ruházatodról, mint például a kalapban, a toll, vagy ezek gondolom mindegyiknek van valamilyen jelentősége? Hát most a fejemen, ami látszik, az nem egy tipikus pásztorkalap, inkább parasztkalapnak mondjuk. Ilyenkor a hétköznapokban nem szoktam itt a hagyományos, magas tetejű kunkalapba járni, főleg ha erdős részre megyek, a gallyak egyből levernék a fejemről, de majd azt is meg tudom mutatni. Igazából tényleg úgy van, hogy ez egy klasszikus parasztkalapforma, ami az ország minden részén elterjedt. Annyival van egy kicsit úgymond megpásztorosítva, hogy ugye ilyen kalapszíjat azt a pásztorkalapokon szoktak hordani. Ugye ez azért van, hogyha megázunk, vagy akármi, ne csúszson szét az ember fején a kalap, ne menjen szét. Olyan, mint a szalag, csak ugye egy kicsit erősebb. Azon van egy hagyományoknak megfelelő, de már új készítésű részcsat, ami ezt összefogja, meg a túzoktól, ami ugye védett madarunk, és a pásztor embereknek általában daru vagy túzoktól szokott lenni a kalapjuk mellett. Hogyha lejjebb megyünk, akkor van rajtad egy mellény, vagy ahogy te mondtad, hogy lajbi. Igen, hát a lajbi a régebbi megnevezése, a mellény az újkori. Ez is úgy van, hogy hétköznapra van egyszerűbb, ünnepnapra van ezüstgombos. És jó vastag, tehát hogy ez igen, legalább egy téli kabátnak megfelelő vastagsága. Nyilván nincsen kibélelve, gyapjú de maga az anyag szövésű. az nagyon... Hát most nem akarok megsérteni senkit, lehet, hogy Pesten ez már téli kabát, ha onnan nézzük, hát de itt vidéken a téli kabát itt kezdődik. És akkor a tarisznyád? Hát ez ugye azért használjuk, hogy amit olyan tárgyakat bele akarunk tenni, hogy kint esetleg, ha körmölni akarunk, teszünk bele egy körmölőfogót, vagy egy bicskát külön, meg általában innivalót mindig hozunk ki. Én mondjuk inkább vizet, vagy üdítőt, nem vagyok annyira hagyományos, hogy a szokásos alkoholos italokat. És akkor mondom, innivaló, ennivaló, ugye ősszel már egész napra elmegyünk, hogy reggel kihajtok, és csak este érek haza, akkor már jó esik benne egy kis szalonna, kolbász, stb. Vagy tonhal saláta. Lassan közelítik az, hogy mondtad, hogy visszahajtjuk a birkákat. Hát az embernek a képzeletében az is benne van, hogy egész nap kint vannak, de hát a valóság ezzel szemben nem az, hanem amikor nagyon tűz a nap, akkor visszaszoktátok terelni őket. Ugye itt nálunk úgy működik ezen a tájon a legeltetés, hogy mi visszajárunk a tanyára, ahol ki vannak hajtva. Másik helyen, ahol több állás is van, úgymond, ahova a birka megáll, több kút van, akkor ott valamelyik kúton megitatnak, az mellett, ha van hűvös, akkor a birka elfekszik és delel. A melegben delel a birka, viszont tavasszal, ősszel ugye egész napokra eljárunk velük innen is. Az egész olyan, mint úgy mondanám, mint egy csillagtúra. Vagy az egyik irányba megyünk, vagy a másik irányba, de este mindig a tanyán vagyunk. És milyen távolságokra szoktatok elmenni? Hát a legtávolabbi az szerintem, már úgy mondom, csak az odaút olyan 2 kilométer, 2,5, és akkor nyilván ott is jár a birka oda-vissza, meg plusz a haza. Hogyha ezt évszakra kéne lebontani,
hogy vagytok kint legeltetni a birkákkal? Ez kb. Hogy oszlik meg? Igen, hát 5 óra fele el kell indítani a birkát a nagyon meleg nyárba. Délután, hát 5 óra után már szoktam őket kihajtani, legkésőbb a 6 óra, és akkor bizony most esténként az a 10 óra este, amire becsukom rájuk az ajtót. Ősszel, télen, ugye ez is egy új dolog, téli legeltetést ugye a múlt században nem nagyon ismerték, csinálták. Olyan gyep szokott fakadni még az őszi esők után, hogy télen is, amíg csak meg nem fagy, gyepet tudunk legeltetni. Ugye ez a klímaváltozásnak a hozadéka. És azt nézem, hogy a botod, ezt még nem figyeltem fel rá, de ez faragott is, vagy legalábbis minták vannak benne. Karcolt minta van benne, ezt megmondom őszintén, ezt nem én csináltam, én is úgy kaptam, meg nem is erre a tájegységre jellemző. Egyébként ez egy gulyásbot, ezen nincsen kampó. Ez nyári gyakorlatomat töltöttem itt Sarlós pusztán, és ott egy Máté János nevű gulyással, vagy gulyásnál tanultam a legeltetés mikéntjét, meg az egész jószággal való bánást. Azért mégis más, mint otthon az udvarba tartott jószág, ez a szabadon tartott legeltetés. És amikor lejárt a nyári gyakorlatom, akkor ezt a botot így emlékbe odaadta ajándékba. És ez egy emlék. Bele is van írva, hogy Hortobágy. Igen, bele van írva, hogy Hortobágy 2011. Ez akkor készülhetett meg ott Hortobágyon. Ugye ő arról a rész, nem Hortobágyról, de alapból az irányból származik is. És a családja az ott dolgozik, meg dolgozott. És akkor valószínű így kézen közön jutott ide hozzám. Véget ért a báránynevelés, ez már olyan nagy bárány, hogy ő már megél egyedül. És akkor szeretném őket újra bepárasztatni, beűzetni, és akkor legyen újra kiskecskéjük, és felneveljük a kiskecskéket, utána megint bárány nevelnének. Na, hát kiszabadítalak te. Óha. Majd a másiknál lesz te. Ezek most új készítésű, nem régi típusú, hanem új készítésű lyukolompok. Ezt a mérete mutatja birkára 2-3 deciliterestől, amit pergőnek hívnak, neveznek, egészen a 1 liter, 1,5 literes harangokig készítenek, ami, hogy mondjam, laikus ember számára kolomb, de a juhász az megkülönbözteti pergőt, kolompot, harangot, űrmérettől függően ezeket űrméretre. Mert itt a kerítésen van is egy nagyobb, talán. Igen, lehet, hogy közelebb van, és azért érzem. Méretre is nagyobb, meg ezen tudnám megmutatni a szíjakat, amiket mostanában használunk, meg a kolombnak a felerősítését. Meg az is érdekes, ahogy ezeket hangolják, mert hogy mondtad, hogy ez nem csak úgy megy, hogy van valamilyen hangja, hanem ez direkt a... Igen, ez mikor elkészült, akkor van egy bizonyos hangja, és akkor ahhoz, hogy általában párba szoktuk vásárolni, és hogy a párjával összecsengjen, vagy a kolombkészítő is általában párba állítja a kolompokat, akkor van itt neki egy úgynevezett horpasza, és akkor ezt szokták ilyen házi szerszámokkal addig ütni, vagy befele, vagy kifele, amíg olyan hangra nem alakul, amit keres éppen a juhász. És ez sok, mondjuk kolompolástól, vagy ahogy járják a pusztát, nem szokott elhangolódni? Nem, ez a horpasza, ez nem olyan szokott lenni, hogy ütőt kell benne cserélni, egy fémütő van ezekbe benne, és akkor úgy mondjuk, hogy elnyalja a vas a vasat, és akkor ki szoktuk cserélni az ütőt. És mit lehet tudni arról, hogy milyen szíjra rakjátok föl? Mert én láttam viszonylag puritán, és
nagyon díszes szíjat is, ez így majdnem a legdíszesebbhez közelítő. Szokták még ezeket is díszíteni különböző szegecsekkel, meg ilyen réz vagy fémszínű különböző veretekkel, ilyen fémöntvényekkel. Most hétköznapi használósok között már elterjedt ez a típus. Ezek igazából folyamatosan ilyen fényesen maradó saválló csatok, és ugye ez hasznos, mert nem kell, nem az, hogy nem kell fényezni, mert nem fényeznénk úgyse, de folyamatosan fényes, szép, tiszta a jószág nyakába, és akkor ez, ha elhasználódik, ugye csak szíjat cserélünk, a csata az gyakorlatilag örök élet. Ez a kettő meg azért van a kezemben, hogy megmutassam, hogy az, hogy párosan szól, az mit jelent. Most mi ugye messzebbről halljuk a birkán, amikor legeltetek, de itt ugye közelben lehet jól hallani, hogyha megkongatom őket egyszerre. És akkor másképp szól ugye a kolomb, hogyha nem is figyelünk oda, mert régen is volt, hogy összefutottak a pusztán beszélgetni, vagy enni, vagy leült enni a pásztor. Mai világban meg mondjuk nekiállunk telefonálni, vagy akármi. És akkor nem mindig a birkát nézzük, de lehet hallani, ugye, hogy amikor legel, akkor csak van, amikor csak épp az egyik oldalát ütik, ami lefele van a földnek. Amikor vonul a birka, akkor általában üti mindkét felé. Szép tiszta hangja van ilyenkor. És akkor, hogyha esetleg vakarózik, de az jobban a marhánál szokott lenni, hogy úgy vakarózik, hogy így dobja a nyakát, akkor ugye tudja, hogy csak vakarózik, nem egyéb dolog történt. Birkánál nem szokott. Olyan van, hogy a nyakában van a kolomb, és akkor a fületövét meg akarja vakarni az első lábá, és akkor egy kicsit így, de csak chillingel, úgymond. És gondolom ez az is jelzi, hogyha éppen megriad a nyáj, és akkor... Nyilván akkor sűrűbbek lesznek az ütőcsapások, és akkor azt lehet hallani. A ritmusból, a hangerősségből nagyon sok mindent megmondunk, akkor is, hogyha háttal vagyunk az állatoknak. Jaj, de jó lenne, találnék. Aláhajtva nincs. Jó, szóval ez az egész úgy kezdődik, mint a nyírás, hogy felültetjük. Ugye ez minden fajtánál más, hogy hányszor kell körmölni. Ezeket igazából, ha nem törik be a körme, nem szúrja fel az akác, gyakorlatilag évekig nem szoktam körmölni. Most is alig találtam egy olyat, aminek legalább túl van nőve, vagy vissza van hajlott, vagy kicsit. Ebben a borzasztó asszályban nem könnyű, de azért a főbb dolgokat megmutatom, meg elmondom, hogy igazából ezt a visszahajlást, meg a hosszából veszünk vissza. Először nagyjából, hogyha trágyás a köröm, leszoktam lögdösni, hogy lássam, hogy mégis meddig a köröm, meddig a trágya. És akkor egy határozott mozdulattal veszünk vissza a hosszából. Mikor a hosszából vettünk vissza, akkor kibírom már egyből bontani ezt az aláhajlást. Én arra oda szoktam figyelni, hogy ne hegyesre hagyjam meg az elejét, de gyakorlatilag ilyen jó körömnél, majdnem megette a kutyafáját mikrofont. Neki. Ilyen jó körömnél gyakorlatilag a bicska használata szinte felesleges. És akkor a másik körömnél ugyanaz. Visszaveszek a hosszából, levágom ezt a vagy aláhajlást. Arra szoktam figyelni, hogy ne legyen hegyes a köröm maga. Ha van bent rá itt a kettő között, piszkálom belőle. Ez, hogy a hosszát mennyire veszem vissza, ez ugye ismerni kell nagyjából a fajtát, hogy mennyire szokott neki túlnőni, meg hát valamekkora rutin kell bele. De mondom, nekem óriási rutinom, azért nincs a körmölésben, mert nagyon jó ez a típus, olyan szinten, hogy van olyan birka, hogy 3 éve nem volt megkörmölve. Úgyhogy... És annyit megmutatok, mert nem szoktam ilyenkor használni a bicskát, de ugye most az a cél, hogy mindenben legyen mutatva, hogy itt a szélét szoktuk vele megfaragni, ha meg kell. Így. Meg itt is kihúzni. Végeredményben ki lehet, de nagyon nem szeretem elkörmölni őket, mert a
homokon úgyis lekopik. Ha meg betörik esetleg ugyanúgy, mint az embernél, hogy letörik a hegye, vagy akármi, akkor is csak lecsípjük, vagy lehúzzuk a bicskával, és kész. Jó. Jó. Itt miért nem legelnek? Ez ilyen mélyfekvésű, savanyú füves rész, meg egyszer le is vett kaszálva, és ez akkor szeretik jobban, hogyha megázik, kicsit megzöldül, aztán majd őszre megfagy, megcsípja a dér, vagy teljesen megfagy, csak akkor szeretik jobban. Annyira már közel hajtok a tanyához, hogy mire teljesen vaksötét van, addigra már ilyen egy nekiindulásból hazaérjünk, ha messze járunk el velük. Gazdasági részéről tudnám valamit mondani, hogy hogyan áll össze, hogyha valaki ilyennel szeretne, vagy ebből szeretne megélni? Kezdjük ezt is a humoros részével, hogy a juhászok nem szokták megmondani, hogy hány birkájuk van, meg mennyit keresnek egy évben. Megkérdezett, hogy hány birkája van, így reggelt valaki az utcán, szoktam mondani, hogy itt van az összes, ami hodályban szokott lenni. Hát így is le lehetne zárni a dolgot, de hogy részletesebben belemenjünk. Igazából különböző méretű gazdaságok vannak Magyarországon. Gyakorlatilag ami egyetlen egy személyt magába eltart, ez nagyjából ez a 100 birka magassága, én úgy gondolom, ha nem az a cél, hogy valami sportautóval járjon meg külföldi nyaralások. És nemrég mondtad, hogy ha ez így folytatódik, akkor lehet, hogy a birkázásnak annyi. Hát nem csak a birkázásnak én szerintem, hanem igazából bármilyen állattartásnak, ha nem találunk ki valami alternatívát. Most, mivel a tél enyhe, szinte a telet végig tudjuk legeltetni, lehet, hogy majd nyáron lesz olyan, hogy nyáron etetünk bent, vagy készítünk olyan hodályt, vagy helyet a birkának, ami nem mondom, hogy légkondicionált, de ventilátorral, hűtőventilátorral, vagy valamivel fel van szerelve, és úgy átvészeljük ezeket a forró napokat, de nyáron ez a 2 hetes, 3 hetes, vagy hosszabbra bővülő 40 fok, vagy az közeli hőmérséklet, ez lepusztít mindent, amit ha megtermelünk magunknak takarmányt, vagy megtermelnénk, az is kiesik, mindent úgy kell megvásárolni, szálas takarmányt, abraktakarmányt, kiegészítőket, akkor egy olyan pluszköltség van, amivel úgy kell számolni, hogy valamerre intenzívebbé kell tenni a termelést. Sűrített telletés, más fajták bevonása, ilyenekre gondolok. Itt a Szántón a környéketeken mióta nem esett eső? Jelentősebb eső 2 hónapja, vagy bő 2 hónapja inkább, de a tavasz se bővelkedett az esőkbe, illetve áprilisban korán bejött egy ilyen 28-30 fokos napközbeni hőmérséklet, ami teljesen gyakorlatilag a bárányhízlalást is keresztbe vágta. Ugyanis a melegbe a bárány is nem úgy eszik, nincs úgy étvágya, meg hát ugye sokat iszik. És most ami sokat iszik, a gyomrát úgy érzi, tele van, arra nem eszik, úgyhogy a bárány is inkább csak gyomrosodott, meg nem hízott. De aki most elletett a nyáron, annak is ez okoz problémát, de még a tavaszi ellésben is ez jelentős probléma volt, ez a korai nagy hőmérséklet. Mi a határ, ahol már ezt nem érdemes csinálni? Az a meleg, vagy az a hőhullám? Én azt gondolom, hogy egy ideig tudjuk húzni ezt a dolgot azzal, hogy takarmányozunk pluszba. De meg se tudjuk termelni azt a plusz takarmányt, ami kiesik, mert ugye ha haszály van, nem csak legelő nincs, hanem kaszáló sincs. És szerintem azt a pontot kell keresni, és ha megvan, abba hagyni, hogyha az év során a bárány, meg támogatás, meg egyéb bevételeket már mondjuk több mint a felét visszaforgatom takarmányba. Szerinted, aki megnézi ezt a filmet, annak mit fog ez adni? Hát biztos, hogy sok embernek fog tetszeni az, hogy még van ilyen elvetemült, ilyen fiatalon. Biztos lesz, aki azt nézi, hogy mik a hiányosságok, mert olyan is van mindig, de bennem egyáltalán nem az volt, hogy én valakiket vagy valakit ezzel oktatni szeretnék, amit elmondok. Ha megnézi valaki, amit lát benne, azzal
hát ha előrébb jut egy kicsit, főleg ha még tőlem is kezdőbb, meg hogy ezt az én általam nagyon kedvelt kecskeméti sárgafejű birkát is egy kicsit meg tudja mutatni a nagyvilágnak. Gyere! Matyi! Gyere! Ne szellőztesd a szádat! Birka fölzavarja a szöcskét, a fecske meg elkapja. Igen? Meg a legyet. Jó esős időben 7-8-10 fecske szokott körülöttük lenni, de most is van egy 3-4. Réti öreg menyét nyuszt, farkas róka varjú lúd, menet